mindig csak a munka. Minden nap ugyanaz az út. Vár meg itt, kopasz tészta. A világ rothad. A gaz altat lehúz befelé. Japán sem a régi már. Kéne valami, ami rendbe teszi sebzett, elárvult, nemesebb korokat megélt lelkem. It all began in 1972 with a bunch of Silicon Valley rebels who quit their boring 9-to-5 engineering jobs to pursue a computer games dream. Ez az alkalom most annyiban különleges, hogy kivételesen nem Atari cuccot mutatok be, hanem még vissza megyek az időben az első generációba, úgyhogy nevezzük is át a blogot Proletarianra. Ez a konzol annyiban különleges nekem, hogy egy önzetlen skizofréniával szenvedő hajléktalan sráctól kaptam, aki rendszeresen részt vesz a videójáték foglalkozásaimon. Drusszám, nem tudom, hogy hol találtad, de egyszer nagyon meghálálom. Az első generációs videójáték konzolok ideje 1972 és 1977 közé tehető. Persze, lehet ezen vitatkozni, de szerintem ha meg ne vágsz, eszi még a nulladik generációhoz tart. Igaz, az Atari Punkhoz hasonlóan 1972-ben jelent meg, de már 1968-ban elkészült, és hát aki két hang nélkül ide-oda pöckölődő fényes pontot ragasztott háttér előtt egy szinten, mert említeni a Punkgal, az bizony egy bátor ember. Mint aki azt meri mondani, hogy a Coleco jobb, mint az Atari. Coleco jobb, mint az Atari! Igazából azért nem is terveztem nagyon első generációs konzolokat bemutatni, mert nincs is nagyon rajtuk mit? Hogy mi van? Egyszerű! Ma van három nagyobb megmegújuló konzol, a Nintendo, az Xbox és a PlayStation Series, és ezekhez 1000 számra van játék. 1972 és 1977 között éppen ellenkezőleg egyetlen program és annak variásány oldal beépített körülbelül 3 tucat hardware-be. És inkább a kezelhetőség és a kölcsön volt, amiben versenyeztek. Az általam birtokolt Universum Multicolor Telespiel 4106 Punk konzolokra jellemző agyonbonyolított elnevezéssel Németországban volt népszerű, és a Quelle magazin terjesztette. Érdekes módon szintén Universum márkajelzés alatt ők adták ki németben az Atari Computer-et, ami nem piskóta, hanem minimum rundlátorta. A konzol hagyományos Punk megjelenés követ, szögletes és tele van kapcsolókkal, mivel minden apróságot fizikailag lehet állítani a konzolon magán, elvégre a kontroller nem több egy analóg csúszkánál. Ki lehet emelni a foglalatból, hogy az ember tudjon vele rendesen játszani, de utána visszatenni kb. A művészet, mint a túrahátizságokat a zsákba visszagyömöszölni. Állítható a labdák sebessége, a csúszka mérete, a röppálya, az automatikus szerválás, hány pontnál legyen vége a játéknak, lehet nullát, úgyhogy le a kalappal. A gombok felett pedig a képetbe üvöltik, hogy vannak színek! És mint általában lényegétek, elpusztíthatatlan. A konzol repülőségben vagyunk, már megvan életed. Egy gamernek nincsen élete. Ostobák! Mindenki tudja, hogy a legjobb cuccok a retrósoknál vannak. Mint például ez a fénypisztoly. Szerencsére 70-es években nem az volt a módja, hogy szerencsére tönkremennek egy éven belül tervezetten meghibáslás vagy sérülés következtében. Úgyhogy amennyiben az emberiséget eltörölni a kíméletlen isteni harag, a csótájuk még vígan tudnának egy kicsit tévéjátékozni. Ebből a példányból például valaki kiragadta az egyik fénypisztolyport és a frekvencia kapcsolót. Az elektronika ezt miként dolgozza föl, én nem is értem? Akkor a kis felvezető után illen megmutatnom, hogyan is működik. Jaj, hát hogy felejthettem el? Az eleme!
Mert hát a fánkházalok elemmel működtek. Pontosabban ott volt a lehetőség, hogy a hálózatba dugd őket, de általában nem küldték a konzolra az adaptert, láthatóan jackdugós kellene ehhez is, de az Atari-mé például túl vastag. Már megint egy dugós poén! Igen, jackdugós. Amúgy meg nem értem a dolgot, addig oké, hogy elemet teszek a konzolba és akár a Mantaveres tetején is tudok pángozni egy kicsit, de mibe dugom be a tévét? De se baj, mert a punk hangeret nem küld a televízióba, helyette egy beépített hangszoron prüntjög, szóval a fejben sakkozás nem szlispoltak a Hang Function, de kihívás. Elemeket be illene játszani kicsit. A szerkezetben 4 csúszkás és 2 fénypisztolyos játék rejtőzik, kezdjük az utóbbi ősdag huntokkal, mivel az amúgy rendkívül szépen kidolgozott fegyverek hiányában csak nézni tudjuk. Nem tudom ti, hogy vagytok vele, de szerintem még így is több érték van benne, mint a Call of Duty-ban. Ezen felül fallabda, squash, foci és tenisz áll rendelkezésünkre, már amennyire felismerhetőek, igazából a falak és a csúszkák száma változik csak. Nekem természetesen az volt a legnagyobb élvezet, hogy a köztes kapcsolóállásokkal mutáns játékokat hozzak létre, illetve beakasztom a labdát a 2 csúszka közé, vagy éppen fél időben váltsak a játékok között, mivel a fáng olyankor nem rezetel. Ez a szerkezet előhozza az emberből az elfelejtett gyermeket. Viszont így egyedül nem nagy buli, mert hát a kutya sem akar játszani vele. Tudjátok, az érdekes, a másik generációs konzolok a feltismerősebb életében is kimaradtak, és egy-két Atari klón figyel be esetleg, míg a fánkonzolokra a fiatalok is tudnak valamicskét. Ez nyilván azért is lehetséges, mert a 90-es években a lengyel piacokon már egészen emberi áron hozzá lehetett jutni a korostógépekhez. Akkor hát kitöltök egy kis forradalmi vöröset a poharamba, és mondjunk köszönetet az első generációnak. Mely útra indította a videójátékos kultúrát, felnevelt és kitanított meg annyi új konzolt, és mely megőrizte méltóságát, mind a mai napig működőképes és élvezetes maradt. És ígyunk talán Bushnell és Ted Dabney egészségére, akik 1972-ben az Atari megalapítással idegen vizekre eveztek, mikor otthagyták jól fizető mérnök állásukat és úgy döntöttek, megvalósítják álmaikat, nagyot kockáztattak és még többet adtak nekünk felhasználóknak. A tény, hogy ma már a 8. generációját taposjuk ennek az iparágnak, őket igazoltak, és talán nem is véletlen az Atari név, mert japánul annyit jelent teli találat, mert aki nagyot mer, az nagyot alkot. A következő epizódon viszont se nem játszunk, se nem konzolozunk, ugyanis idén kijött egy film, amitől sokat vártunk, hogy nosztalgia bombaként feltölt majd bennünket, ehelyett a retro videójáték rajongók álmai lettek pixelkel robbantva, és csalódtan zárkóztak vissza kuckójukba. Jöjjön a 8 bit zárt szenvedés, retro szívnek hideg lelés, Adam Sandler új filmje, a Pixels!